megjött ugye Hruscsov 64. április 16-án. Ekkor voltam én Hazafias Névfrontnál kulturális titkár, kaptam én is meghívót, és én megkaptam a 3-as jelzést, hogy annyira közelíthetem meg a csoportot, a célszemélyt. Tehát én egész közelre mehettem volna ide Hruscsovhoz, és hát mentem is. Na mostan bementem, de a helyzet a következő. Itt a Miskolci Tiszai pályaudvar még most is megvan a tetőzete. Volt egy perron, aminek a két végén ott a munkásőrök álltak, ugye senkit se engedtek fel, nem lehetett felmenni, így voltak fotósok, meg kint. Szóval ezt a tetőt senki hivatalosan meg nem közelíthette. Hát én meg arra meg már ismertek is a munkásőrök, és engem ugye felvonulásokon 3 gép a nyakamban, balonkabát, mert hűvös volt, és úgy néztem ki, 80 napos állapotos. Felmegyek, már mondja a vonat, hogy érkezik, én meg megyek a tetején. Nem vettek ezek észre, mert ugye elvalótak elfoglalva, megérkezett a vonat, leszálltak, itt ugye üdvözölték, itt mikrofonok keresztbe hosszába szónokoltak a helyi nagyságok, és akkor, ahogy én fent voltam, észrevett itt egy belső biztonsági őr, aki vagy budapesti volt, vagy a Hruscsov küldöttsége, és így a hontopisztós pisztolyal itt volt a kabátja alatt, rám akart lőni. Ugyanis az a helyzet, hogy én, ahogy emeltem, itt a hasam tele volt, azt hitték, valami aknát dobok rá. És teszem, akkor a gépet emeltek, és ha nincs ott Csulák János a megyei munkásőr parancsnok volt, és azt mondta, hogy az a mi emberünk. Szóval, hogy azt hitte, hogy én merényletet akarok elkövetni. De ez azon a véletlenül, ha Csulák Jancsi nincs ott, akkor lehet, hogy rám lőnek, ha nem is lőnek agyon.